Hölgyeim és uraim, meg annyi sztár után most egy másik világsztár vendége lesz a shownak. Tegnap egy igazi szívkirályt fogadtunk itt Budapesten. Christian Barnard orvostörténeti mérföldkőnek számít, ugyanis éppen 30 éve ő végezte el a világon az első sikeres szívátültetést. Magyarország első szívátültetője, Szabó Zoltán professzor fogadja a világ első számú szívátültetőjét Budapesten. Hol van a Duna? Itt kell lennie valahol. Menet közben egy kis városnézés. A Lánchidat látjuk. Ez a legöregebb híd. Aztán irány az Érés szívsebészeti klinika. Találkozás a kollégákkal. Majd egy rövid előadás az éppen ott folyó orvoskongresszus résztvevőinek. A folyosón dedikálja pár hét múlva itthon is kapható orvosi thrillerjét a professzor. Készfogása a legutóbbi Új szívessel. Bodor Elek professzor, aki manapság a szívátültetéseket végzi, körbevezeti kollégáját. Aztán Barnard professzor különkérésére ellátogat az első magyar újszíveshez, Schwarz Sándorékhoz. Milyen az élete mostanság? Sok a fizikai munka, ahhoz képest az elég jó díj. Mennyi idős a kisgyerek? 2 éves és 8 hónapos. Szóval ő már a műtét után született. Igen, a transzplantáció után. Látja? Új szívvel is minden sikerülhet. Hát az előtte is sikerült volna a kislányom, nem az a probléma. Minden jó. Viszontlátásra. Kívánok minden jót. És hadd köszönjem meg, hogy annak idején elindította ezt a dolgot. Egy kicsit fáradt vagyok, lefekszem. Viszlát a showban. Viszlát a showban, itt vagyunk a showban. Jöjjön tehát élőben is az az ember, akit híre alapján már is szívünkbe zártunk, Christian Barnard. Professzor úr, föl tudja idézni azt az éppen 30 évvel ezelőtti napot, amikor átlépte tulajdonképpen a Rubikont? Nagyon sok kockázata lehetett akkor egy ilyen szívátültetésnek, illetve szívműtétnek. Igen, valójában nem volt nagy orvosi frontáttörés. Inkább technikai frontáttörésről beszélhetünk, de azt hiszem nagyon nagy izgalmat okozott, ugyanis a szívvel történt a dolog. Ha valami mást ültettem volna át, nem lett volna olyan izgalmas, mint pont a szív. Igen, ez érdekes is, hogy az ön egyik interjújában azt olvastam, ön mondja, hogy tulajdonképpen egy új visszavarrás az jóval nehezebb műtét, mint egy szívátültetés, amit én tulajdonképpen ilyen kollegiális álszerénységnek tituláltam, és nem másnak. Vagy valóban így van? Nem, valójában így igaz. A technika nagyon egyszerű. Talán tudja, hogy kifejeztem egy másik technikát, amellyel 2 szívet is adhattam a betegnek. Nem vettem ki a saját szívét, hanem egy második szívet ültettem a mellkasába. Tehát volt olyan beteg, akinek 2 szíve volt? Igen, a beteg 2 szívvel élt. Ilyen műtétet nagyon sokat csináltam. A saját szív itt van, és a második szív a jobb oldalra kerül. Ez sokkal nehezebb technika. Munkássága során hány szívet ültetett át, és abból mennyi volt a sikeres? Ez attól függ, mit nevezünk sikernek.
Hát, hogy túlélte a beteg. Mondjuk én ezt tartom. Nos, a dolog lényege az, és ez igazán fontos. Az orvostudomány célja nem az élet meghosszabbítása, az orvostudomány célja az élet minőségének javítása. És a legtöbb beteg esetében, akinél átültetést végeztünk, nagy mértékben javult életminőségük. De néha természetesen meg is hosszabbította az életet. Összességében 165 átültetést végeztem, és a beteg, aki a legtovább élt, tavaly halt meg 23 évvel az átültetés után. De a beavatkozás szépsége az, hogy a betegek, akinek szívet ültettünk be, teljesen normális életet tudtak utána élni. Tehát ha meghalnak 2 vagy 3 évvel később, természetesen ez nagyon szomorú. De hogyha addig jó életet éltek, abban a 2 évben, miután elvégeztük a műtétet, azt én nem tekintem kudarcnak, én azt továbbra is sikeresnek tekintem. Na most egy kicsit a pletykáról. Az én híreim szerint ön a szívvel kapcsolatba nem csak orvosi értelemben került, hanem hát azt mondják, hogy az ön életében igen fontos szerepet játszottak a hölgyek, és ön ezt viszonozta is, szóval a hölgyek életében is ön fontos szerepet játszott. Kérdezem tisztelettel, hogy igaz az, hogy ez a, mondjuk úgy modern értelemben, hogy is szokták ezt fogalmazni, hogy ez a playboysága, ez a nagyvonalú életvitele, ez önnek a Nobel-díjba is belekerült? Tudnék, ezért nem kapott Nobel-díjat? Ezt írja a világsajtó. Nos, hadd fogalmazzak a következőképpen. Nagyon normális férfi vagyok. Ez látszik, megerősíthetem. Nagyon normális ember vagyok, tehát éppen ezért természetes, hogy vonzzanak a nők. És Gina, akit említettünk, csak egyike volt a számos nőnek, akivel találkoztam, és akivel megbarátkoztam. Mindannyian nagyon szépek és nagyon vonzó nők. Na hát akkor a közönséget beavatom, szűk körben vagyunk. Gina nem más, mint Gina Lollobrigida. Feladott neki egy képeslapot innen most Budapestről? Nem küldtem. Megmondom őszintén, a furcsa az, hogy kis idővel ezelőtt New Yorkban voltam, egy elegáns hotelben laktam, a Pierre-ben, és a bárban egy ember ott ült, és azt mondta, látja azt a nőt ott ülni? Beszél azzal a férfival, az Gina. Azt mondtam, oda megyek és köszönök neki. Ezt mondtam magamba, tehát oda sétáltam. Azt mondtam, hello Gina, emlékszik rám? Azt mondta, sajnos igen, kérem tűnjön el. Tehát én nem hiszem, hogy értékelné, hogyha képeslapot küldenék neki. Tudja, néha veszít az ember, néha nyer. Ezt hiszem. Ön egyébként többet nyert, mint veszített? Igen, valóban. Sokkal többet. Ez a lényeg. Szerencsés voltam. Na most van egy találmánya, amit fölírtam valahová a papírjaimra, ez a fiatalító glicel, tehát ilyen öregedés gátló krém. Tulajdonképpen én arra gondolok, hogy ezzel ön maga is élhetett hosszú ideig, amit tulajdonképpen ön dobott piacra, mert hát kitűnően tartja magát. Gondolnák-e, hogy túl van a 70. életévén a professzor úr? Az öregedés olyan, mint nagyon sok betegség, túl sok minden okozza. Van 2 nagy csoport, az öröklődés, a másik pedig a környezeti hatások következménye. Nagyon szerencsés voltam, a szüleim olyan géneket adtak nekem, amitől nagyon lassan öregszem, és nagyon vigyáztam is, és elkerültem a környezeti tényezőket, amelyek öregítik a testet. Bár hát önnek van egy tulajdonképpen minden krémnél csodálatosabb fiatalítószere, mert más gyerekei mellett is a legkisebb ugye egy 7 esztendős vagy 7,5 éves ifjú úr, és azt hiszem, hogyha az embernek ebben a korban egy ilyenkorú gyereke van, annál jobb vagy annál hatásosabb fiatalítószer nem igen kell. Meg is tudjuk mutatni egyébként. Ott van a nagy legény. Aha. Most így néz ki. Egy dolgot el kell mondjak.
Azt hiszem, jobban szeretem ezt a gyereket, mint bármit a világon, amit életemben szerettem. Ez a gyerek nagyon fontos az életemben. Hadd vessem be egy titokba. A feleségem szülni fog. Júniusban egy kislányt. A feleségem most 33. Ja, hát így könnyű. Hát így könnyű. Na, egy pillanat. Elmondhatom, hogyan ismerkedtem meg vele? Hogyne. Az átültetés után elmentem egy rövid nyaralásra a tengerpartra, és ott ültem a napon, és egy nő jött egy kislánnyal. A kislány 6 éves volt. És azt mondta nekem, nem haragszik, ha lefényképezem ezzel a kislánnyal, az én lányommal? Azt mondtam, miért ne? A kislányt az ölembe vettem, és emlékszem, azt mondtam neki, gyönyörű kék szemed van. A kép elkészült, és az a kislány most a feleségem. Gratulálunk! A fiatalját választom. Igaza van. Professzor úr, és még mindig praktizál, tehát folytatja, még hogyha nagy szünetekkel is az orvosi pályát, tehát még azért a szívműtétek közelében ott van, vagy pedig csak a szenvedélynek hódol, éli a világát, írja a regényeit, mint ahogy itt láttuk is, ami nem sokára megjelenik Magyarországon, tehát ilyen krimiszerű regényeket. Operálni már nem operálok. Elég korán abba kellett hagynom, mert reuma volt a kezemben, de továbbra is tartom a kapcsolatot a szakma fejlődésével, különösen az átültetések terén, és tudományos tanácsadóként működök olyan vállalatoknál, akik különböző orvosi problémákkal foglalkoznak. Részben ezzel foglalkozom az orvostudománynál, aztán sokat utazom, az a szerencsém, hogy ilyen showkban is felléphetek, mint ez, és van egy farmom, ahol nagyon sok vad állatot nevelek és tartok a farmon. 23 különböző fajta antilop van a farmomon. Aztán van egy éttermem. Tényleg? Egy olasz éttermem. La Vita, az élet. Én szeretnék valami nagyon stílszerűt ajándékozni önnek. Én adok önnek ajándékképpen, ez egy roppant magyar ajándék lesz, egy olyan szívet, ami garantáltan több generáció immunrendszerét képes volt elviselni. Szóval, ami több generáció immunrendszere elviselt. Ez kérem szépen a mi magyar mindenféle díszítéssel telik. Tessék, ez egy szív, ez abszolút ilyen népi hagyomány. Felét a kedves feleségének egy virágot legfeljebb törjön le és küldje el Ginának.